Mint az eredeti, csak nagyobb. Ez a Lego ihlete figura fél méter magas, 1250%-ra növeltük, és az összes egyedi logót közvetlenül a slicerben adtuk hozzá. Ha FLSUN S1 Pro felhasználó vagy, maradj velünk, pontosan megmutatom, miért hagytam el a gyári FLSUN slicert, hogyan telepíthetsz működő egyedi Orca Slicer profilokat, és ami a kulcs, hogyan engedélyezheted az FLSUN által kihagyott Exclude Object objektum kizárása funkciót, és hogyan készíthetsz többszínű nyomatokat a frissített filmant kirakó makrómmal, szabadítsuk fel a nyomtató teljes potenciáját, de még ha nincs is S1 Pro, itt is találsz néhány hatékony technikát, mélyen beleássuk magunkat a tökéletes slicer alapú inlayek létrehozásába, a nagyméretű modellek hatékony nyomtatásának stratégiáiba, a gyakori nyomtatási hibák, mint a rossz tapadás elhárításába és a kézi színváltások kezelésébe. Ez a projekt nem volt teljesen zökkenőmentes, voltak sikertelen nyomatok és trükkös pillanatok, de ismertek minket, mi hibázunk, hogy nektek ne kelljen, én Gergó vagyok, és üdvözöllek a Gergó Print 3D csatornán. Ez a YouTube csatornánk a 3D nyomtatási és lézervágási kalandjainkról. A következő 15-16 percben lépésről lépésre végigmegyünk mindenen, hogy elkészítsük ezt a figurát. Ne aggódjatok, a videónak vannak fejezetei, így egyenesen ugorhattok a benneteket leginkább érdeklő technikákhoz. Kezdjünk is bele! Valahogy gyerekkorunkban nem volt Legónk. Sok más játékunk volt, de lehet, hogy ezt a túlméretezett figurával kompenzálom. Amikor megkaptuk ezt a háromszínű ESUN filamentet, az S1 Pro nyomtatónkkal, azonnal bevillant, hogy ez lesz az egyik első dolog, amit az ESUN filamenttel nyomtatunk. Ugyanezt nagyszerű áron beszerezhetitek AliExpressen, a linkeket lent a leírásban találjátok. Mi leteszteltük ezeket a filament forrásokat nektek, és csatornánkat támogathatjátok ezeknek a linkeknek a használatával. Ami a nyomtatót illeti, láthattatok már az S1 Pro kibontását és beállítását, és már lenyűgöző dolgokat nyomtattunk ezzel a nagyméretű és gyors nyomtatóval, mint például a Levi 3D szkennelt szobrocskáját, és ezt az unokatestvéremet, aki kerti törpévé változott, egyetlen fotóról a felesége festette ki, de ez egy másik videó témája. Ezúttal megmutatjuk az óriás Lego ember egyedi logókkal való előkészítésének, nyomtatásának és összeszerelésének minden lépését. Levi találta nekem a modellt a MakerWorld-en, de végül a Printables-ről töltöttük le, ugyanattól a tervezőtől. Egyszerűen kevésbé találom zavarosnak a felületét. Figyeljétek meg, hogy a kalap mindkét oldalon külön projektben van, mindkettőre linkek a leírásban. Az Orca Slicer többszörös építőlapja egy fantasztikus funkció, ami jelentősen megkönnyíti az ilyen többnyomtatásos projektek tervezését. És igen, feladtam az FLSUN Slicert, kifejlesztettem a saját Orca Slicer előbeállításaimat, ahol ténylegesen helyesen használom a maximális térfogatáramú filament paramétert. Ez azt jelenti, hogy nincs szükségem külön folyamat előbeállításokra, minden filamenthez ellentétben az FLSUN megközelítésével, ami egy katasztrófa. A standard Orca Slicerre való átállás nem csak ezt oldotta meg, hanem olyan alapvető funkciókat is adott, mint a részek szín szerinti megkülönböztetése a rendszer szervezéshez, sokkal jobb kontroll a támaszok felett, és hatékony módosító eszközök, amiket később használni fogunk. Emlékeztek az S1 Pro kiegészítő projektemre a Cult 3D-n? Most hozzáadtam az Orca Slicer előbeállításaimat is. Ha az ilyen betekintések, különösen a 3D nyomtató Orca Slicerre való optimalizása terén hasznosak számodra, kérlek szállj egy pillanatot a like gombra kattintáshoz. Ez tényleg sokat segít a csatornánknak, és fontold meg a feliratkozást, ha több ilyen mélyreható elemzést és gyakorlati projektet szeretnél látni. Az eredeti modellek 10:1 arányúak, de mi a lehető legnagyobbra akartuk növelni őket. A Polo a legnagyobb darab, amit az S1 Pro kereképítő felülete korlátozott, 125%-ra növeltem a méretét, így 12,5-szer nagyobb lett, mint az eredeti Lego figurák. Valójában egy kicsit nagyobbat is nyomtathattunk volna az SV80 vagy a K2 Plusomon, de az sokkal tovább tartott volna, és nem csak a nagyobb méret miatt. Ledobtuk az összes alkatrészt az Orca Slicerben, mindent átméreteztünk 125%-ra és színeztük. Ez egy olyan funkció, ami szintén hiányzik az FLSUN Slicerből, de filamentváltó nélkül is hasznos. Ezek a színek segítenek könnyen elrendezni az azonos színű részek különböző építőlapokra.
A viszonylag nagy darabokat nem párosítottuk össze, még akkor sem, ha elfértek volna egymás mellett. Ha a nyomtatófej modellek között ugrál, az artefaktumokat okoz és lassítja a nyomtatást. Az S1 Pro gyors felfűtésével és az állandó ágymérések hiányával az előnyomtatási idő minimális, így túl sok alkatrészkötegelése kevés időt takarít meg, ráadásul ott a kockázat, hogy egyetlen darab meghibásodása az egész lapot elrontja, különösen mivel az FLSon alapból nem engedélyezte az Exclude Object funkciót, ezt hamarosan orvosoljuk. Ami a folyamatbeállításokat illeti, mivel ez egy kellék, nem levié ezúttal, a filament megtakarításra és a sebességre optimalizáltunk. A csatlakozók és a fej kivételével Lightning villámkitöltést használtunk mindössze 15%-on, így a nagyobb darabok lényegében üresek, 3 fal és 4-5 felső alsó réteg tartja őket össze. Ez egy gyerekjátéknál vitatható lehet, ahhoz duplázd meg a falakat, és használj valami olyasmit, mint a 3D Honeycomb mégsejt kitöltés, ami könnyen megháromszorozhatja az időt és az anyagigényt. Az üreges beállításaimmal ezek mindössze 21 óra és 1,5 kg filamentet jelenthettek. Honnan tudtuk? Az Orca Slicer jelenleg nem összesíti a becsléseket a lapok között, ezért egyszerű táblázatokat készítek, hogy lássam a teljes időt és a filament felhasználás színenként. Íme egy másik projekttervezési munkalap, majdnem 4 kg és 85 óra az egyik leggyorsabb nyomtatón, majd meglátjuk, valaha eljutunk-e odáig. Egyelőre hadd mutassam meg, hogyan adtam hozzá az FLSun logót és a csatornám nevét a pólóhoz, mindezt az Orca Slicerban. Nos, valójában a Lightbird-nél kezdtem a logó vektorizálásával, de csak mert nekem megvan ez a szoftver, neked lehet, hogy már elve SVG-d van, vagy használhatsz egy ingyenes online eszközt a vektorizáláshoz. Ezt az SVG-t negatív részként adom hozzá a pólóhoz, a felületben 8 mm mélyen ágyazva. Ha átméretezed, ne felejtsd el a pontos méreteket, mert ezután ugyanazt az SVG-t primitívként adjuk hozzá, és ugyanarra a méretre kell majd állítanunk. Hogy fognak beférni egymásba? XY hole, lyuk és contour kompenzációs értékeket fogunk használni ezekhez a részekhez, ugyanezt tettem a csatornám nevével a hátoldalon. Valójában azzal kezdtük, hogy ezeket a logókat és a kis összekötő csapokat szóval fehér filamenttel nyomtattuk, főként azért, hogy fizikailag ellenőrizzük a méretet és az inlayek megvalósíthatóságát. Szeretem a szóval filamenteket, jól nyomtatnak, és még nagy sebességnél is, és nagyon olcsó. Kereshetek akciókat a weboldalukon, legutóbb akkor tankoltam be, amikor egy tekercs körülbelül 7 euróba vagy 8 dollárba került szállítási költségekkel együtt, link a leírásban. Tipp, a legtöbb ilyen apró darabot még néhányszor kinyomtattuk. Szóval az első adag nem sikerült, az FLSun logó vékony vonala levált, elég bosszantó tekintve az objektum kizárása funkció hiányát, de engedélyezni viszonylag egyszerű és erősen ajánlott, időt és filamentet takarít meg, ha valami rosszul sül el, így csináld. Add hozzá az Exclude Object, aláhúzása két szó között, sort a printer CSV fájlod elejéhez. Add hozzá ezt a két sort a moonraker.conf fájlhoz, a szerver szekciója alá, File Manager, Enable Object Processing, True nagybetűvel írt, mindenhol kövesd a betűket. Indítsd újra a nyomtatót. Győződj meg róla, hogy bekapcsolod az Exclude kizárás és Label Objects objektumok felcímkézési opciókat az Orcában, de az én slicer beállításaim ezek már benne vannak. Mindjárt látod, hogyan működnek. A kényes hullámos vonalat külön nyomtatásba tettem, könnyen eltávolítható mouse ear egérfülperemekkel, izopropil alkohollal áttöröltem a pejlapot, és friss réteg ragasztó vízoldatot vittem fel. Elég jól sikerült a nyomtatás, bár nem utoljára. Újra kinyomtathattuk a többi fehér darabot is, szintén egérfülekkel, amik a legtöbb darabot tartották, a kettőt, ami elmozdult, most ki tudtam zárni, megmentve a nyomtatást. Látod ezt az X szimbólumot, ami most a dashboard nyomtatási részén jelent meg? Rákattintva megjelennek az alkatrészek, a kizárandó darabra kattinthatsz, a Clipper továbbra is mozgatja a fejet a terület felett, de ott leáll az extrudálás. Hiányzik néhány csap, de a többi rendben kinyomtatódott.
A fehér részek egyelőre megoldása után a legnagyobb darab következett, a piros póló. Figyeljétek meg, hogy a G-Unload makrómat használom a filament cseréjéhez a PTFE cső leválasztása nélkül. Épp eléggé megpuhítja a filamentet a visszahúzás előtt, erről bővebben egy korábbi videómban. Az FL-Sun-tól származó e-Sun piros és kicsit túl sötét volt, ezért élénk piros Creality Hyper PLA-t használtunk a Geekbuying-tól. Ezt a filamentet sokat használtuk már az S1 Pro-ban, abban a bizonyos videóban. A kis alkatrészekkel való dráma után ez a legnagyobb darab elsőre tökéletesen sikerült, lenyűgözött minket, mennyire simák voltak a falak, különösen az oldalak, alig látszottak rétegvonalak. Van némi ringing, hullámosodás a logó bemélyedései körül, de az inlayek hozzáadása után nem túl feltűnő. Egyetlen megbánás, a támaszok hozzáadása az FL-Sun logó vékony vonalaihoz, rémálom volt eltávolítani őket. A nagyobb betűknél viszont szükségesek és különösen könnyebben tisztíthatók voltak. Miután a piros be volt töltve, kinyomtattuk a másik piros lapot, a karokat is. Kicsit túl optimisták voltunk azonban, hogy mindkettőt egyszerre nyomtattuk, természetesen az egyik több mint a felénél levált, de a nemrég engedélyezett objektum kizárása funkció megmentette a napot és a nyomtatást. Miután eltávolítottuk az összes támasztékot az inlay hornyokból, rájöttünk, hogy a fehér betűk egy kicsit túl nagyok. Íme a legjobb módszer, amit találtunk a nyomtatásukhoz. Először a helyes XY kompenzációs értékek 0,5 mm a lyukakhoz, és mínusz 0,4 mm a kontúrokhoz. Ezután a betűket lefelé nézve nyomtasd az építőlapra. Így még felső rétegre vagy kitöltésre sem lesz szükség, állítsd azokat nullára az erősség szekcióban. Ezekkel a beállításokkal a nyomtatás kevesebb időt vesz igénybe, és a beillesztésük nagyon szórakoztató volt. Néhány hozpillanatragasztót kellett használnunk, de a hullámos vonal és a néhány betű tökéletesen illeszkedett, ragasztó nélkül is tartott. Észrevehetitek, hogy a karok már fel vannak szerelve, erről tethettem volna a csatlakozókat, de féltem, hogy eltöröm az üreges pólót, végül hőlégfúvóval megpuhítottam a csatlakozókat, mielőtt beillesztettem őket, ez az összes csatlakozónál megtettem. A tervező PTJ-ből ajánlja a csatlakozót nyomtatását, a nagyobb rugalmasság érdekében a szín nem számít, mivel rejtbe maradnak. A felsőtest összeszerelése közben az S1 Pro kinyomtatta a csípőt és a lábakat az e-Sun kékjével. Ez volt az első tapasztalatunk az alap PLA-jukkal. Ez is nagyszerűen nyomtatódott, problémák nélkül, nagy sebességgel. Ugyanezt találtam az AliExpressen kiváló áron, szerintem rendelek még több színt tőlük. Láthatjátok, a hibáinkból tanulva a nagyobb lábakat külön nyomtattuk, látjátok, hogy először el kell küldenünk a nyomtatást, majd manuálisan kell elindítanunk a nyomtató képernyőjéről. Erre azért van szükség, hogy beilleszthessük ezeket a timeless videókat ide. A timeless beállítás idegesítő ezen a nyomtatón. A buktatókat és a megkerülő megoldásokat egy korábbi videómban mutatom be. Csak fatámasztékokra volt szükségünk a lábak alsó lyukának tetején, máshol nem. Amíg a lábak nyomtatódtak, előkészítettem a csípőt. Kár, hogy a kezem nagyrészt kiesett a képből, de ha nincs sorjázód, szerezz be egyet az AliExpressről, nagyon hasznosak. Következett a sárga lap, fej és kezek, ismét e-Sun Basic. Ez a szín kiválóan passzolt. Néhány fatámasztékot, csak az építőlappal érintkezőt használtam a fej alatt, és a száj-szemlyukak belsejében van lehetőség a fej két részben támaszték nélkül történő nyomtatására is, de nem akartam egy vonalat az arcon keresztül. Ironikus módon mégis lett egy vonal a szemen keresztül, elfelejtettem áthelyezni a varrat pozícióját. Mi elkövetjük a hibákat, hogy nektek ne kelljen, legalább a kalappal okosabbak voltunk. Aminek megvoltak a saját kihívásai. Először is szín. Úgy döntöttem, hogy a kedvenc kalapomról mintázom, ami a valós méretű fejvideónkban is látható, mivel a szkenner küzdött a hajammal, nézzétek meg ezt a videót további technikákért. Ezt a sapkát 8 évvel ezelőtt szereztem be a Joshua Tree National Parkban, még mindig jól tartja magát. Rájöttem, hogy mindössze 2 színváltással meg tudom feleltetni a nyomtatott verzió szín összeállítását. Barna Creality Hyper PLA-t választottam a Karima védőjéhez, a felső rész pedig, ezt nem fogjátok elhinni, szinte pontosan szovolkék. Igazi szovolrajongónként ez észérítlenül felizgatott engem, a filamentek linkei lejjebb.
És igen, nem felejthettem el áthelyezni a varratvonalat hátra, vagy mivel Orkában dolgozunk, akár ki is próbálhatnánk az új sálízületi varratokat, hogy teljesen elrejthessük. Ez volt az első alkalom, hogy a nyomtatás közbeni színváltást megkíséreltük az S1 Pro-n. Tekintettel a sajátos eredeti kirakodási módszerükre ki akartam próbálni, hogy a továbbfejlesztett G-Unload makron működik-e nyomtatás közben. Nyomtattam egy apró tesztkalapot, sikerült, de trükkös volt. Rögzítettem a folyamatot a valódi kalapnyomtatásakor. Először beszúrsz egy filamentekkel se parancsot az Orca Slicerben a kívánt rétegnél. Győződj meg róla, hogy vagy az M600 vagy a PAS van definiálva a Machine G-code, gépi G-code beállítás, filament change G-code, filament csere G-code résznél. Az FSAN nem sokat foglalkozott az M600-zal, lényegében csak PAS. Készítettem egy egész videót az M600-ról. Itt jön a trükkös rész, a G-Unload makron nem működött, amikor a filament csere G-kódja aktiválta. Úgy tűnt, a fúvóka nem melegszik fel, ezért nem volt hajlandó visszahúzni, extrudálni. Végül erre a kézi megoldásra volt szükségem. Amikor a nyomtató szünetel a cseréhez, manuálisan nyom meg a nyomtató saját filament load parancsát a képernyőn, ez felmelegíti a fúvókát, ezután a Console Fluid felület segítségével futtasd a G-Unload makromat, és húzd ki a régi színt. Ismét a készülék képernyőjén levő load parancsot használd az új szín betöltéséhez. Végül koppints a Start indítás gombra, aminek inkább Resume folytatás feliratónak kellene lennie a képernyőn a nyom folytatásához. Ugyanezt az eljárást még egyszer meg kellett ismételnünk a felső részhez, ahová egy apró gömböt tettem, amit ugyanúgy barnára színeztem, mint a valódi kalapomon. Hűha, minden tökéletesen passzolt egymáshoz, nagyon élveztük ezt a projektet, szuperul sikerült. És ha tetszett nézni, ahogy ez az óriás figura összeáll, és közben tanultál is néhány trükköt, mutass egy kis szeretet, és nyomd meg a like gombot. Ez a srác biztosan ott fog lógni a jövőbeli videóink hátterében. Szóval győződj meg róla, hogy feliratkoztál, hogy ne maradj le a feltűnéséről, vagy a következő projektreinkről. Az összes újranyomtatással és kísérletezéssel sokkal több, mint egy napba telt elkészíteni, de ha tanulsz a mi hibáinkból, ezekkel a technikákkal kevesebb, mint 24 óra alatt kinyomtathatod az összes alkatrészt egy FSAN S1 Pro-n. Valójában lehet, hogy már láttad őt a legutóbbi videómban? Észrevetted? Nézd meg! Vagy jobban érdekelnek az S1 Pro-ról szóló videóim? Itt összegyűjtöttem őket neked. Szóval, Go Print 3D, vagyis menj és nyomtass 3D-ben, és köszönöm, hogy végignézted ezt a Gergo Print 3D videót.